legyenek. Korunk komoly betegsége a narancsbőr, és a tudományos kutatás azt igazolják. Radikának van. A térnél! Fajra annyira csúnya. De kidudorodik, mi látjuk. De eltakarja a táskájával. Igen. Most akkor arra egy ilyen véleményfelmérést készítünk nekünk, Csili, hogy hányan olvasunk Kozmot. Én nem olvastam. Én utoljára, amikor fogorvosnál voltam 6 hónapja, akkor olvastam. Györgyi, te? Én legutóbb Joy-t olvastam, ami hasonló színvonalú. Szia, Jim! De mikor volt ez pontosan? Körülbelül 3 hete. Én rendszeresen olvasom. Neked kurva vagyok. Nagyon nagy sűrűsen álmod is. Én a saját kozmóimat szoktam olvasni, utolsó az 2003-as szerintem, a WC-ben. Lehet, hogy Vagy egyébként Kenyiban. minél több kozmot olvasom, narancsbőrös. Ezt valaki